Sziasztok, köszöntök mindenkit! Mai napon régi idők legendás autói 37-es számával, a Tarpán 233-mal fogunk megismerkedni. Ez a típus megjelent a retro autók a keleti blokkban is. Ott mind a két változat megjelent, ugye a 233-as, és a módosított változat a 237-es is. Majd ezt is be fogom mutatni. Ez a 237-es a retro autókból. Több változata is megjelent ugye retro autós magazinban, vagy sorozatban. Megjelent a Tarpán Honker, illetve a 239D is. Ezek is megvannak nekem, csak az én nem készítettem ide, mert vitrinjeim fullon vannak, és holova el vannak pakolva máshova le. Akit érdekel, az jelezze nyugodtan, és akkor majd egy külön videóban ben fogom mutatni. Hát, hogy miért jelent meg mind a kettő, egyébként teljesen ugyanaz. Én fölöslegesnek érzem, hogy mind a két változatot kihozták, de hát mindegy. Mit is lehet tudni róla, megpróbálom nektek röviden összefoglalni. Sokan nem ismerik ugye ezt a típust, sokan nem látták, sokan nem is tudják hova tenni, ami nem csoda, hiszen az interneten alig-alig lehet róla találni valamit, nagyon-nagyon keveset írnak róla az interneten. Ugye hát exportra nem nagyon jutott belőle, ez inkább belpiacos modell volt. Hát fölmerül a kérdés, hogy miért született meg ez a lengyel csoda. Ugye 70-es évek elején már mezőgazdaságot is motorizálták, és a lengyel gazdáknak, földműveseknek a legfőbb szállítóeszközük a lovaskocsi volt, és a lengyelek ezt szerették volna leváltani, beszállni úgymond a mezőgazdaság motorizációjába. Úgyhogy 1971-ben létrehoztak egy prototípust, ezt Siréna szerkezetei alapjaira, a Siréna motorral készítették el, ezt viszont a gyár vezetősége nem fogadta el, mondván, hogy Sirénának a motorja mezőgazdasági célokra nem alkalmas. Így készítettek egy másik prototípust 1972-ben. Ezt Varszava alapokra, Varszava motorral készítették el. Kezdetben a Varszava M20-as és a púpos Varszavának a motorját tették bele. Ez is elavult volt ugyan, de viszont jól bírta a terhelést. És hát ugye Varszava, Níza, Zsuk, Nagypolszki alkatrészekből kalapálták össze. Úgyhogy például a váltó is Varszavától származott, éppen a hátsó hívva a fékrendszer. Négy kerék hajtás nem volt benne, ez egy hibája volt. Csak egy hátsó differenciázárt volt hozzá, de a kezdetben azt is rendelésre tették bele. Később azonban már a 78 körül, a 78 tájékától már inkább a 237-esekbe, már a szériába szerelték bele. És 1972-ben hát kénytelenek voltak elfogadni ezt a Varszava motoros szerkezeti felépítési változatát, mert hát pénz ugye nem volt új autót fejleszteni. Így 72-ben elindult a sorozatgyártás, a 203-as és a 2x223-as Varszavának a motorjával. 1978-ban kicserélték a motort Nagypolszki motorra, de ennek nagyon kicsinek bizonyult a teljesítménye. Nem bírta a terhelést sem nagyon,
úgyhogy így ez a motor nem volt túl hosszú életű. És 70-es év, 78 után, ugye 70-es évek vége fele, történt egy nagyobb átalakítás. Hát külsőre minimális változások történtek, szerkezeti felújítása volt jelentősebb, de itt felújították például az alvázat, vagy éppen a független félfüggesztés helyett merev tengelyt alkalmaztak, és hátul például kicserélték a zsuk ötlapos rúgókötegre a futóművet, és így már ugye 233-nak 600 kiló volt a terhelhetősége, így, hogy beépítették a zsuk ötlapos rúgókötegét, így már 1 tonnára emelkedett a terhelhetőség. Ezeknek a motoroknak az volt a fő problémája, nagyon sokat fogyasztottak, gyengék is voltak, így adódott a, vagy fölmerült a kérdés, hogy bele kéne tenni egy dízelmotort. Hát viszont importálása nem volt pénz, hogy egy jó minőségű dízelt tegyenek bele, így megmaradt a házon belüli megoldás. Az Ursus traktornak a 3 hengeres, 2,5 literes traktormotort tették bele. Hát ugye elég őrült ötletnek tűnt a személyautóba úgymond beletenni a traktormotort. Hát nem is működött annyira, mivel hogy gyenge volt. Nyomaték az jó volt, ugyan 152 newtonméteres volt, de a lóerő az száma az kevés volt, talán 42 lóerős volt, ha jól emlékszem. Úgyhogy rendkívül rázta is a karosszériát, nagyon vibrált, nagyon sok esetben szétrázta a karosszériát, úgyhogy sokszor kellett javítani is ez miatt. De hát ugye más megoldás nem volt. 94-ig gyártották a torpánokat, a 237-es azt hiszem, hogy 88-ig, vagy 70, vagy hát úgy 88 tájéken, mert akkor kezdődött a Honkernek a sorozatgyártása. Na hát és akkor ennyi beszéd után szerintem akkor térünk rá a modellre. Egész részletgazdagnak tűnik egyébként. Ez a 233-as olyan nagy hibája nincsen. De mindjárt lecsavarozom a talpat, és akkor könnyebben meg tudjuk nézni. És majd összehasonlítjuk a 237-essel. Így meg is van. Ezt egyelőre akkor félretesszük. Na, nézzük, hogy mik a különbségek. Ugye elől a fő különbség, hogy módosult a 235-esen a hűtőmaszk, az orr. Ugye itt a 233-as a nagypolszkinak a lámpáit, helyzetjelzőit és indexét kapta. Nagypolszkinak a lökhárítója van rajta, csak krómozatlanul. Itt a 237-esen módosult valamelyest, ugye itt alulra került az index. Az oldali indexek azok a polonézről származtak. Akkor nézzük, hogy oldalt mi volt a különbség. Itt a fő különbség, hogy a 233-ason az első szériás nagypolszkinak a kilincsei voltak rajta. Itt meg már a minden igaz, akkor kispolszkinak a kazettás kilincseit kapta az új 237-es.
Akkor nézzük, hogy hátul van-e valami különbség. Hát itt azt lehet mondani, hogy teljesen egyforma. Ugye a lámpák ugye szokásos D'Agostini módon nincs kidolgozva. Itt annyi, hogy itt a tolató lámpák a 237-esen itt voltak alul. Itt látjátok, itt voltak alul a lámpák. Egyébként hát annyi, hogy itt a 237-esen már festve van a tarpán felirat. Itt viszont ilyen domború feliratot kapott. Oldalt ugye az ablakkereten hát nincs megfestve a krómozott keret. Egyik modellen se, mint itt a képen is látszik, hogy itt egy krómozott keret volt. Elől még talán nagy különbség van, hogy itt a 233-as a krómozott volt, az ablak törlője itt a 237-esen már fekete. És akkor nézzük az alját a 233-nak. Én azt mondom, hogy egész részlet gazdag az alja is. Hát itt a modellen egyébként teljesen egyforma, itt nem látszik, hogy milyen különbségek voltak valójában. Gyáronféle változatban készült egy zárt változatban, és készült háromszemélyes furgon változatban, meg hatszemélyes furgon változatban, mint ez a két példány is. Na akkor gyorsan belelapozok az újságba. Hát itt ez. A tarpán prototípusa nem volt sikeres, amilyen a prototípus, sajnos olyan a végtermék. Így lehet olvasni a történetéről. Itt egy... Hát ezt, ha jól látom, ez szerintem a 237-es lesz. Itt azt írja egyébként, hogy a ponyvás megoldásnak a hátránya az volt, hogy nem volt biztonságos a rakomány tárolása, éjszaka le kellett pakolni. Reggel meg vissza. Itt is írja a tarpánokba különféle autókból, egyebek között a Varszavából és a Fiatból származó motort szereltek. Akkor itt egy korabeli reklámfotó. Ugye ilyen szép nőkkel próbálták fotózni, ezzel egyensúlyozni a tarpánnak a rondaságát. Akkor itt a 233-as alapja répített lakóautó. Egyébként itt azt írja, hogy 1970-ben mutatták be. Szerintem ezt elírták. Mint úgy tudom, hogy 78 körül mutatták be. Na, mindegy. Aztán itt ezen a képen háromféle változat, ugye, ahogy mondtam az előbb, itt a kétszemélyes, itt a háromszemélyes, itt a zárt furgon. Egyébként az volt neki egy egyedülálló megoldása, hogy a válasz alatt, ugye, ami elválasztotta az utasteret és a rakti teret, azt lehetett tologatni előre-hátra, egy karról lehetett mozgatni, és akkor így lehetett csökkenteni az utasteret, azt szerint, hogy ki mekkora teret szeretett volna, vagy éppen hátra is lehetett tolna, vagy éppen az utasoknak kellett a hely. Aztán itt is van egy kis kép. Itt vannak a műszaki adatai. Megpróbálom.
Próbálom, hogyha rázummal. Vagy ráfókuszál. Így megmutatni. Akkor ne haladjunk tovább. Itt egy egész tűrhető posztért kapunk. Egész szép példán, jól megőrzett darab. Akkor itt a különböző részekből, oldalakból lefotózva. Itt egy hardtop kivitelt látunk, nem ponyvás változat. Akkor itt is kiemeli nekünk a Nagy Polszkinak az index és helyzetjelzője. Itt hátul is, ez azt hiszem a zsukból származik. Aztán itt a raktérről kapunk egy, ugye ezt mondtam az előbb, hogy ezt a válaszolt, ezt lehetett tologatni előre-hátra. Itt a Nagy Polszki kormány, itt a műszerezettsége. Hát ugye kapunk egy kilométerórát, egy vízhőfokmérőt és egy üzemanyagszintmérőt. Itt a motortér. Itt van ugye a Nagy Polszkinak a, az első szériás Nagy Polszkinak a kilincse. A nagyméretű tükröt emeli ki. Aztán itt ez a grafika. Ugye a kerék volt más, még itt most nagy ránézek. Itt ugye egyszerűbb kereket kapott a 237-es, 233-asnak ilyen krómozott dísztárcsás kerekei voltak. Na és akkor a következő videóban, amit már nagyon vártam, a Volkswagen Bogárral fogunk megismerkedni. Itt van, ezt fogom bemutatni. Úgyhogy remélem akkor is velem tartotok majd. És akkor köszönöm szépen, ha végignézted a videót, tetszett, lájkoljátok, és akkor találkozunk a következő részben. Sziasztok!